Sziasztok! Megnézzük, hogy mi a helyzet a szeretett személlyel. És olvastam a kommentbe, hogy nem unom-e. Hát nem. Én nem tudom, hogy ezzel ki hogy van. Mindig érdekesnek találom, ami kijön, mindig szívesen csinálom, szóval ez így nekem nem unalmas egyik változat sem, bármelyiket is nézem meg újra és újra, mindig történik valami, amit az energiák adnak, úgyhogy én úgy látom, hogy azért történnek az események, még hogyha ez mondjuk a személy, vagy esetleg te éled meg akkor is. Úgyhogy kezdjünk is bele, lássuk, hogy mi van most a szeretett személyeddel, mit lehet róla tudni, hiszen egyik pillanatról a másikra is változhat az életünk, a miénk is és az övé is. Úgyhogy megnézzük, hogy ő vele most mi van. Róla mit lehet most tudni erről a szeretett személyről. Például itt most arról van szó, hogy ugyan otthon van, abban a környezetben, ami számára szokásos, vagy az otthonnak nevezett környezetében van, viszont abban reménykedik, hogy az a távolság, amit tőled elválasztja, az ott abban történik valami kis apró csoda. Történik valami olyan, ami aztán őt el tudja mozdítani abból a helyzetből, amiben jelenleg van. Mostanában biztos, hogy nem jött ki ilyen, tehát ezért mondom, hogy engem ez mindig kíváncsisággal tölt el, hogy mit mutatnak a lapok. Úgyhogy most így alapban ezt látom, de akkor rákérdezünk, hogy mi ez a katonatiszt, mi ez a különvállás, erről mit tudhatunk meg. Hát, így már egy ideje, úgy tűnik, már egy ideje külön vagytok, vagy legalábbis nem túl gyakran találkoztok. Ezt mutatják itt a lapok. Ellenben a múlt az nagyon-nagyon értékes és szép volt a számára, amikor még többet voltatok együtt, vagy valamilyen más múltbeli esemény, ami számára kedves, és valamiképpen hozzád kapcsolódik. Az mindenképpen ilyen szép érzéssel, kellemes, jó érzéssel tölti el. De akkor megnézzük, hogy az utazásról mit tudhatunk meg. Menet közben azt jött ki, hogy rendkívül bizonytalan fél, és rengeteget agyal és gondolkodik, szinte beteggé gondolkodja magát, hogy mit találjon ki azért, hogy ő tudjon hozzád menni. Ez olyan, úgy hangzik most így, mint hogyha ő neki ez meg lenne tiltva, de lehetséges, hogy ezt ő saját magának tiltja meg. És hogy azért van esetleg szüksége arra, hogy ezt a kis füllentést kitalálja, hogy miért kell közeledni hozzád. Most én itt olyasmire gondolok, hogy például ésszel valamit kigondol, hogy miért nem lehet veled, vagy miért van ez a távolság köztetek, vagy miért kell ezt a távolságot tartani, ugyanakkor pedig azt érzékelem, hogy ő legbelül nagyon is vágyna a közeledésre, de ez így szembe megy az ő saját elmebeli elhatározásával, és ez a szív meg az elmének a küzdelmét mutatja itt nekem, és ennek a kicselezésére azt érzékelem itt most, hogy azt
azon kísérletezik, vagy azon gondolkodik, hogy hogyan. Ez nagyon érdekes ez a gondolat, vagyis ez az energia, amit így érzek. De akkor megkérdezem, hogy mit tudhatunk itt a váratlan örömről még pluszba. Hát ő annak örülne, hogyha valami csoda folytán, és itt megint a csodát tudom használni, mert nekem a váratlan öröm az egy ilyen mini csodát jelöl az én értelmezésemben, hogy valami kis csoda folytán ilyen szenvedélyes kapcsolat lehet közöttetek, ami nem csak egy éjszakára szóló szenvedélyes kapcsolatot jelöl, hanem egy olyan kapcsolatot, ami hosszabb távú, viszont megvan benne minden, ami az ő értelmezése szerint egy kapcsolathoz kell. Jó, akkor megnézzük azt, hogy mit gondol rólad. És ugye ez nem feltétlenül van úgy, hogy akit a legutóbb néztünk, hogy ugyanazt látjuk, ez lehetséges, hogy ez egy teljesen más személy, aki lehet férfi, de lehet nő is, és te is úgy helyettesíts be, kérlek, ahogy az szerinted jó. Úgyhogy lássuk, hogy ez a szeretett személy, ő a néző iránt mit érez. Hát akkor ezt nézzük, bocs. Szóval először akkor azt nézzük, hogy mit érez ez a szeretett személy a néző iránt, milyen érzései vannak. Milyen érzései vannak ennek a szeretett személynek a néző iránt. Mit érez ő irántad? Ezt kérdezzük, hogy mit érez ő irántad. Hát, a vágyai, azok elképesztően nagyok, de úgy látszik, hogy mégiscsak történt itt a múltban valami, ami miatt úgy érzi, hogy ott elveszített téged, vagy valami fontosat az életéből, és ez őt, és téged is szomorúsággal tölthet el. De őt úgy tűnik igen, őt mindenképpen. És akkor megkérdezzük, hogy mi az ha ezt a ségit, mi az, ami elveszett a múltban? Mi veszett el szerinte? Mi veszett el? Mit tudhatunk, hogy mi veszett el a múltban? Lehetséges, hogy voltak olyan ígéretek, olyan megállapodások, olyan megbeszélt események, dolgok, amelyek aztán nem úgy teljesültek, ahogy szerettétek volna, vagy ő szerette volna. De az is lehet, hogy például ő volt az, aki kitáncolt egy megbeszélt találkozásból, vagy ebből a kapcsolatból hátrébb lépett, megijedt. Szóval ebben bármi ilyen benne lehet, és akkor lehet, hogy erre rádöbben, de akkor megkérdezzük, hogy mit jelent itt a szomorúság. Hát nagyon mély lelki megrázkódtatás ez számára, az a szomorúság, ez nem csak egy ilyen szomorú vagyok, hanem igazából mély fájdalmat mutatnak itt a lapok. Olyan mély fájdalmat, ami viszont nagy átalakulásra is rábírja az embert. Hogyha megfigyeltétek, akkor amikor jól megy egy kapcsolat, jól megy az életünk, akkor nem sokan szoktak itt ülni és a kártyát nézni, és azt, hogy akkor hogyan és mi lenne a jó. Önismerettel is sokkal kevesebben foglalkoznak olyankor, amikor jól mennek a dolgok az életben. Ellenben, amikor ilyen nagy fájdalmat élünk meg,
akkor hajlamosabbak vagyunk a lelkünkkel foglalkozni. Na és itt ezt mutatják a lapok, hogy ő olyan mély fájdalom, vagy szomorúság, lelki szomorúság megélésen van, vagy megélésben van, ami egy jelentős átalakulást eredményez nála, aminek következtében a reményei újra ébrednek, hogy talán van számára jövő, talán van veled jövő. De akkor megkérdezzük itt a vágyat, hogy mit jelent itt a vágy. Mit tudhatunk meg erről még bővebben? Hát rád vágyik, ez most így nem kérdés, arra, hogy együtt legyetek mindenféle szempontból, tehát, hogy így csak úgy jól érezzétek magatokat együtt, és az előbb már ugye kijött a házasság lapja is, tehát, hogy ő nem csak egyszerűen egy éjszakás kalandot óhajtja veled megélni, hanem ettől sokkal többet. Igen. Itt most eszembe jut az is, amit szoktam olvasni a kommentekbe, hogy van, akinek csak ilyen internetes kapcsolata van, és akkor arra vár. Az én tapasztalataim szerint, ha ezt megoszthatom veletek, az ilyen kapcsolatok a viszonylag rövid időn, tehát fél éven belül nem valósulnak meg fizikai találkozásban is, akkor azok nagyon gyakran nem is igaziak. Már úgy értve, hogy nem igaziak, hogy ott valaki szédít valakit. És mert ha, ahogy a férfiak szokták mondani, mert hogyha ők akarnak egy nőt, akkor nincs, ami megállítsa őket. Se pénz, se vagyon, se semmi. Ha meg nem akarnak annyira, akkor meg én nőként mit is akarok. Tehát többnyire ezt tapasztalom, úgyhogy ez most erről jutott valamiért eszembe. De akkor megnézzük, hogy mit gondol rólad, mert hogy nagyon oda van, és nagyon nagy átalakulásra hajlandó érted, vagy miattad, vagy a kapcsolatotokért, az úgy tűnik. És akkor megnézzük, hogy ezt ő fejben hogy játsza le. Mert az egy dolog, ugye, mint tudjuk, hogy az, hogy mit érzünk, az egy nagyon-nagyon szép dolog, de hogy aztán ebből mit csinálunk, az pedig az eszünk dönti el, és ezért megnézzük, hogy akkor mit gondol. Mit gondol ez a személy veled kapcsolatban? Mit gondol ez a személy, ha rád gondol? A szeretett személyed. Ez az. Mit gondol ő, ha rád gondol? Olyan, mintha azt gondolná, hogy a múltban, ugye már az előbb is kijött, hogy a múltban ő nagyon-nagyon, a múltból ő nagyon szép emlékeket hoz magával, viszont még mindig bizonytalankodik a gondolataiban is, hogy mennyire elég ez vagy igen, mennyire elég, vagy mennyire fontos az, hogy ti most nagyon jól el tudtok egymással lenni, de az is lehetséges, hogy bizonyos esetekben ez a jól el vagyunk egymással érzés, ez éppen átalakulóban van, de akkor mivé alakul át? Úgyhogy itt a halálra kérnék szépen, hogy milyen átalakulás zajlik benne. Az előbb is kijött, tehát ez egy nagyon fontos dolog lehet. Viszont az, amit a vagy az érzéseinél az előbb láttam, és mondtam is, hogy ugyanaz jött ki, hogy nagyon szeret veled együtt lenni, ilyen kellemesen együtt töltött időt is, ugyanakkor ez egyre inkább átalakul benne azzá, hogy
ez egy hosszú távú együttlét is nagyon-nagyon kívánatos a számára. És megnézzük akkor, mit jelent itt a tolvaj. Mi az, amit a háta mögött kellene hagynia, vagy akar hagyni a háta mögött? Mit akar ő hátrahagyni? Mit szeretne ő hátrahagyni? Ezt a távolságot, ami köztetek van. De ennek a távolságnak oka és célja volt, talán pontosan ez, hogy ő felmérje azt, hogy ő valójában mit is érez irántad, mit gondol irántad. Talán még azt is, hogy összeszedje az erejét. És akkor a bíróra is kérnék szépen. Összeszedje a lelki erejét, hogy egy új lelki beállítottsággal induljon tovább, aminek következtében ő képes legyen hátrahagyni azokat a körülményeket, amelyek jelenleg nem biztos, hogy őt támogatják, mert itt ez a harmadik személy, ez lehet személy és lehet körülmény is, tehát, hogy itt ahhoz kell neki a lelki erejét összeszedni, hogy ő megváltoztassa és hátrahagyja ezeket a dolgokat, illetve magában megélje ezt a veszteséget. És ez a veszteség, ez például, amikor egész életedben ugyanabban a környezetben éltél, és el kell költözni. Na most 50 évesen, 50-60 évesen biztos vagyok benne, hogy a nézőknek a 90%-a nem lenne hajlandó arra, hogy felszámoljon mindent, az egész addigi életét, és fogja, és összepakoljon, és odébb menjen. Még akkor is, hogyha mondjuk esetleg egy remény van arra, hogy egy valakivel közös életet kezdhet, még akkor is elgondolkodna rajta, de egyébként meg magától meg még nehezebb lenne, tehát hogyha nincs egy ilyen remény. Na most itt viszont azt érzékelem, hogy ő neki azon túl, hogy lelkileg nagy változást kell megélni, ami önmagában is problémát okozhat, azt is meg kell élnie, hogy ez az új lelki világ, ez az új lelki élete megkívánja, hogy mindazt, amit ő korábban hitt az életről, hogy mi a fontosabban, azt maga mögött hagyja. És ezt nem olyan könnyű megtenni. De az, amit már eddig is megtett, itt amit a felső sor mutat eddig, az már nagyon-nagyon szép. Tehát, hogy ő úgy látszik, hogy ő tényleg egy mély lelki átalakuláson megy keresztül, és már eljutott gondolatban oda, hogy akkor ő neki mit kell ezért elveszítenie, mi az, amit ő neki úgymond fel kell áldoznia az életéből. És ehhez kell neki sok-sok lelki erő. De akkor megnézzük, hogy mire számíthatsz tőle, lesz-e hozzá lelki ereje, fog-e ő ebben bármit lépni, változtatni a következő néhány napban, egy hétben. Az a szeretett személytől mire lehet számítani, fog-e hozzád felét közeledni, mit tudhatunk meg az ő lépéseiről, hát egyáltalán, hogy a következő hétben ő mit csinál, és irányodba leginkább. Erre vagyok kíváncsi, hogy irányodba. Mi az, amit irányodba fog ő tenni?
olyan, minthogyha beszélni szeretne azokról a ígéretekről, azokról a megbeszélésekről, ugye az elsőbe is már ez jött ki, hogy abban ő elég nagy változást él meg, és mindennek a motivációja az a vágy, az a szenvedély, ami ő benne van, és itt ez megerősíti, tehát ez a két lap ezt itt teljesen megerősíti, és ugyanakkor pedig megjelent itt a közeljövőben megint az a külső körülmény, és megkérdezzük, hogy miért van itt ez a özvegyasszony, mit lehet őről tudni, milyen szerepe lesz neki itt a közeljövőben, mit lehet erről tudni, milyen szerepe van ő neki, vagy ennek a körülménynek milyen szerepe van. Lehetséges, hogy egyeseknél, ugye az előbb azt mondtam, hogy ő ráébred arra, hogy neki ezt a veszteséget be kell áldozni, vagy ezt a kapcsolatot, vagy ezt a körülményt be kell áldozni, és most azt mutatják a lapok, hogy ő elkezd ennek egyre nagyobb energiát adni a gondolatvilágában, a lelkében, hogy távolodik ettől a harmadik tényezőtől, lélekben. Nem fizikailag, hanem lelki eltávolodást mutatnak a lapok. Ami persze ahhoz szükséges, hogy egyszer fizikailag is meg tudja tenni. Tehát, amit az előbb mondtam, hogy ő neki lélekben meg kell erősödnie, ahhoz előbb az kell, hogy ő előbb önálló tudjon lenni, és ehhez el kell távolodnia azoktól, akik mondjuk eddig akadályozták az ő lelki önállóságát. És akkor itt a szerencsétlenségre kérnék szépen, hogy mi az, ami hát ugye a vágy jelent meg, az előbb is azt mondtam, hogy amikor ő egyedül van és magába fordul, akkor újra és újra előjön benne ez az érzés, hogy ő jól szeretné érezni magát az életében, jól szeretné érezni magát a bőrében, és nem csak hébe-hóba, hanem hogy mindig. Ezt látom, de ezre még ő nincs úgy készen, ezt még csak így nagyon elvonult pillanataiban gondolja, mert még nagyon tekintettel van erre a harmadik körülményre, amit itt láthatunk. És a halálra is kérnék szépen valami pluszt, információt, hogy mit tudhatunk meg róla. Hát nagyon kitartónak kell lennie neki ahhoz, hogy ez a változással szembe tudjon nézni, mert megint szinte ugyanaz jött ki, mint a legelsőnél, tehát, hogy ő neki lehetséges olyan akadályok, függőség, bármi, ami ebben a gyönyörű átváltozásban, amit mutatnak a lapok, itt mindenhol, az előzőekben is, szóval, hogy ebben az átváltozásban vannak olyan akadályok, amin neki tényleg meg kell küzdeni, és ahhoz kell az a mérhetetlen lelki erő, és azt hiszem, hogy ez egy dupla, sok esetben, akik itt nézitek, ez egy dupla teher, amivel ő neki meg kell küzdenie. Egyrészt ez a harmadik körülmény, másrészt az ő benne lévő, a belsejében megbúvó gonosz. De ez persze, ez csak ilyen idézőjelesen mondom. Tehát, hogy az ő sötét oldala, amivel neki szembe kell nézni, és ez mind a kettőt kell. Viszont úgy látom, hogy nagyon erős a vágyakozás irántad, és ez egy nagyon motiváló energia lehet a számára. Úgyhogy
ennek következtében nem csoda, hogyha néhány esetben a nézők közül néhányan akár találkozhatnak is, de beszélni is beszélhetnek, szóval itt lehetséges az, hogy néhánynál kontaktus történik, még akár a személyes kontaktus is benne van. Hát köszönöm szépen, hogyha itt voltál és megnéztél. Ha személyes kirakást szeretnél, akkor a leírásban megtalálod az elérhetőséget. Ha arra vagy kíváncsi, hogy mennyire illetek össze a pároddal, akkor arra is ott a leírásban találtok. Ha úgy gondoljátok, hogy önismerettel szeretnétek gyorsítani ezt a folyamatot, akkor azt is ezen az elérhetőségen tudtok keresni, és akkor szívesen átadom mindazt, amit én megtapasztaltam, megtanultam, és amivel én magam is fejlesztem minden nap magamat, úgyhogy ezt meg tudom osztani veletek. Köszönöm, hogyha itt voltatok, és csak megnézitek a videót, és ha megírjátok azt is, hogy mit gondoltok, azt is hálásan köszönöm, és a lájkot, meg a feliratkozást is, és egyébként pedig mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!